szék. Akkor mi? 4 lába, mint nekünk kettőnek. Asztal, De nem szék. asztal, asztal, de nem szék. Úgy itt a kulcs, hogy asztal, de nem szék. Főnök, mi az? Nem szeretnél. Nem. Nem szék. Asztal. Várjál, 5 lába van. Négy. Nem mozog. 5 lába van, nem mozog. Asztal! Mi az? Nem asztal. Nem asztal, azt mondja, nem asztal. De nem szék. De nem szék. Várjál, 5 lába van. 5 lába van. 4 lába van. Nem mondom valamit. 5 lába van. Mégis meg. De nem. Mi az? Most visszatérő az előző rejtvényre. Na tényleg az előzőre. 4, azaz 4 lába van. Na, a rejtvényre. Asztal, Asztal, vesző, de nem szék. de nem szék. Na, főnökök mi ez, uraim? De nem szék, de. Itt a kulcs, hogy de nem szék. Asztal, Nehéz szék. Nehéz, de meg lehet fejteni. van. Mégis megy. Nem, most azt kell meghajtani most. 5 lába van. Állófarkú kutya. de nem, most visszatérve az előző témákra. 4, figyelj, 4 lába van. Asztal, de nem szék. Két fiú egymás mellé áll! Nem. Na, két srác egymás mellé áll! Az előbb mutattad, bazd meg! És nem van megszivató! És nem. van megszivató! Most mutattad az előbb, bazd meg! Nem. Éppen oda figyeltem! Nem. 4 lába van. Odaad mellé, azt egy mutatta. 4 lába van. Egymás mellé áll két ember, annak 4 lába van. Aminek 4 lába van. Nem szék és nem is asztal. Na, az a 4 lába. Ki mondta, hogy nem asztal? De az nem asztal. De az még nem asztal. De azt mondta, nem is asztal, nem is szék. De azt mondjuk, asztal, de nem Nem szék. szék. Asztal, de nem szék. Vesző, de. Szóval mi az? Érti, főnök? Attila! Főnök, érti? Hogy hívják főnök? Kálmán főnök. Attila. Kálmán főnök. Na, asztal, De nem szék. de nem szék. Az asztalnak is 4 lába van, széknek is 4 lába van. No? Én is. Ez mi lehet Nem, ez? nem. Mi lehet ez főnök? Amíg én bent vagyok. No? Komolyan mondom neked, nem tudtam. És megtalálok hirtelen, azt hittem, hogy mellé állt a másiknak, hogy A másodikon meg B a másodikon, egyenlő C a másodikon. No, ez... Ez már nehezebb. Ez biológia. Ez már nehezebb. Egy fokkal. látom, Igen, majd... szerettem, de nem tudom. Ez, kérem szépen uram, Komolyan nektek. Pitagorasz tétel. Nem tudom. Ez a Pitagorasz tétel volt, amit a Benni mondott most. De az asztal, de nem szék, az még mindig nincsen megfejtve. Igen, tudom. 4, figyelj, Nyik, azt tudom, hogy megfejteni. azt sem mondom el. 4 lába van. Már hányszor mondod, vagy? De, hogy Először, mikor idejöttél, azt hittem valami külföldi. Azért mondtam neki, fordítsan. Olyan furcsán mondtam, Nem külföldi. Nem külföldi. Komolyan mondom neked, azt hittem valami külföldi. Mondom, most németül szóljak valamit? Mondom, angolul meg nem tudok, nem is. Tud németül? Tud németül? Asztal. Mit kér? nagy asztal. Nagy asztal, de nem szék. Biztos. Na. Azt inkább, Kecske? Mit iszol? Nem Én kecske. mit iszol? mondom, mit fizetsz? Ja, hogy mit fizetsz? Azért mondom, hogy a dú az te. Az. Micsoda? A lényeget azt tudja főnök. Nem lósara. Keveset tudok ám egy-két szó. Figyelj, mit most már szabad a gazda? Na, Jó, abban nagyon régen. Uraim, uram, főnökök. Na, 4 lába van, Asztal, de nem szék. szék. Egyenlő, asztal. Asztal. Mert asztal, De nem szék. de nem szék. Az egyenlő asztal. Na, Na? Igaz. Na, főnökök. Igaz. Azt nem Ugye? mondtad, hogy egyenlő. nem. Azt nem mondtuk. Hát a furcsa szó. Azt mondtam, hogy 4 lába van, asztal. Asztal. Na, Asztal. De nem szék. Asztal. Mondtam, hogy asztal. Ez a kanyar háttér mellbe. Háttér mellbe, mint az Ali, mikor mondtad, Cézár tárolja. Azt ki mondta? Azt ki mondta? Azt az Aliba mondta. Én voltam a rabló, azért. Maga volt a főnök. Einstein. Nem? Einstein. Az Einstein. Maga az Einstein, ugye főnök? Így van. Én voltam a vezér. 4 lába van, asztal, de nem szék. Jó van, nem, hát most nem. Jó, Hülyeskedünk, hát most nem. jó.
Beszélgetünk. Semmi gond, beszélgetünk, nem. Nincsen gond. Nincs, mondom, nincsen gond. Nem mondtad olyan, hogy itt a kájtjuk, meg nem tudtuk. Jó velük. Nem, jó, hát. Biztos agorokat. Na, mi az 5 lábban? És meg. Én nem tudom. Na, Mi lehet az Benni? Nem. Répa a szántóföldön. Fú, ezzel most megfogott minket, nem Benni? 5 lába van. Igen? 5 lába van, nincs meg. Az már mondta előbb. De most egy lábbal könnyebben nincs Azon tud mindjárt. először ezt a székesülőbe Komoly. 5 lába nincs meg. Mégis megy, hát de 4 lábbal könnyebben. Ha várjál. De álljunk meg, minek van 5 lába? Minek van 5 lába? Figyelj, megy a Szántóföld 5 lába van, nincs meg. Szántóföldön megy. Traktor. Traktor, egész. Combine. Méllazítós traktor. Na, egy idével. Figyelj. De jó bagustam én. Ne segítsél. Nem bizonyunk. Nem. Na, figyelek. Figyelj, jó barúgtam én. Igen, hát nem vettem Igen, észre. igen. Hogy nem? Nem. Öt lábon. Nem. Látom. Már mennem kell enni. Jó vagy, jó vagy. Keressük meg a kulit! Jó legyen. Figyelj, Neri, lelépett, nem ők hozzá?